Sziasztok! Ma egy hosszú skálát szeretnék mutatni nektek. Megmutatom még egyszer, próbáljátok meg úgy, hogy a hangok között szünetet tartok, próbáljátok meg eltalálni, és hogyha nem megy, akkor meg próbáljátok meg szépen lassan leszedegetni. Ez felöleli a harmonika egész hosszát, hajlított hangok nélkül egy keretet ad a leendő blues harmonikás szólóknak. És hogyha megy fölfele, szedjétek le magatoktól visszafele ugyanebben a sorrendben, haladjatok el megint csak az egész harmonika hosszán keresztül a leges-legalsó hangig. A szívott egyesről indul, annyit segítek. Egy kicsit a ritmizálást szeretném megmutatni nektek. Nagyon fontos az, hogy miközben az ember muzsikál, így tombol benne a zene, és ezt meg kell érezni, mi az a belső tempó, mi az a saját belső lüktetésed, ami csak rád jellemző. Rám például ez a shuffle-os lüktetés a nagyon jellemző. Én azt tartom, az én muzsikámban mindennek az alapja a shuffle. A shuffle és aztán utána a swing. Tehát még a legényesnek és a sűrű tempónak is. A swing az alapja, bár a legényes és a sűrű tempó volt előbb. Tehát hallgassátok meg, hogyan gondolom én ezt a kis furcsa észrevételt. Tehát ugye mi a shuffle? A shuffle ez a ritmus. Mutatom harmonikán. A swinget is mutatom. És ez hogy kapcsolódik mondjuk a sűrű tempóhoz?
Szerintem így. És játszok egy kis funkit. A lényeg az, hogy ami ritmust el tudsz mondani, azt el is tudod harmonikázni. Tehát én nagyon sokat gyakorlok fejbe és harmonika nélkül is. Tehát például a következő. Mindenféle ritmust, és amit fújva mondok, azt szívva is kell tudni. És kész is a ritmus. Ez egy nagyon komoly formája a gyakorlásnak, mert stabilizálja a belső tempódat, és pontossá teszi a játékodat. Beleteszi egy koordinátorrendszerbe, jó értelemben az egészet, ami nem azt jelenti, hogy metrikussá válik a játékod, tehát kiszámíthatóvá, hanem te magad ezen a koordinátorrendszeren belül oda helyezed a hangot, ahová csak akarod. Persze ezt sokat kell gyakorolni, de hát gyakoroljunk sokat, hát akkor van értelme az egésznek. Sziasztok!